Hadd meséljek a hajómról. A Belafont egy távolsági tengeralattjáró vadász volt a II. Világháborúban. A haditengerészettől vásároltuk $900 000. Ő a mentorom, Mandrake Lord. Már nem él. A szaunát a kínai űrprogram egyik mérnöke tervezte, a masszírozást egy svéd hölgy végzi. Ebben a helyiségben különböző tudományos projekteket és kísérleteket végzünk. Ez pedig a konyha. Valószínűleg itt találhatók a legkorszerűbb műszaki berendezések a hajón. Elinor összeállított egy szuperkönyvtárat, melyben a Life Aquatic sorozat első kiadása is megtalálható. A nyersanyagot a hajón vágjuk meg, így aztán a forgatás alatt is ellenőrizhetjük az eredményt. Nem találom őket. Még egyszer létszik. Ez itt a megfigyelő búra. Én magam álmodtam meg, szó szerint. 2 albínó felderítő delfin kíséri a hajót, állítólag nagyon intelligensek, de ennek még semmi jelét nem észleltem. Itt látható a gépház. Elég ramatyul fest, de az idén nem jutott pénz a felújítására. Odafent a fedélzeten van egy mini tengeralattjáró, egy ócska helikopter, radar, szonár, víz alatti kamerák, meg mi egymás. Mi bajuk volt Jacqueline-nal? Nem szeretett engem szívből.